Sziasztok! A mai videóban ezt a gyönyörű kis csinos fülbevalópárt fogjuk elkészíteni. Ha úgy gondolod, hogy szeretnéd megcsinálni velem, akkor gyere és tarts velem, és készítsük el együtt. Sziasztok! A mai videóban ezt a fülbevalót fogjuk elkészíteni, ami valójában fehér, de nem tudom miért nem nagyon látszik, azért remélem látható. Egy fehér színű fülbevaló lesz, ilyen fonálból készítettem. Ez úgy szintén 10-es, 1,25-ös tűt használtam hozzá, és ezt otthon úgy tudom piroska fonának hívják. Ami még nagyon fontos hozzá, lehet kapni nagy kiszerelésben ilyen fülbeakasztó, nem tudom minek hívják ezt valójában, így néz ki. Ez mindenképp kelleni fog hozzá, és ennek a végére kell egy ilyen védő, amit rá kell húzni, ugye, nem tudom, látható talán, hogy ne tudjon kijönni a fülből, és amire még szükségünk lesz, az 7 darab, 2x7 darab gyöngyre. Ez bármilyen színű lehet, én azért választottam ilyen fényeset, mert úgy gondolom, hogy ez nagyon-nagyon szépen megy ehhez a fülbevalóhoz. Jelenleg még nincs kikeményítve, mert úgy gondoltam, hogy a kettőt majd egyszerre keményítem ki. Kezdjünk is hozzá. A fonára, amivel dolgozni fogtok, mindenképp úgy kezdjétek, hogy már alapjáraton fel kell rá húzni a 7 darab gyöngyöt, amit majd később fogunk használni. Szóval mindenképp olyan gyöngyöket választhatok, aminek kis picikét nagyobb lukazata van, hogy rá tudjátok húzni erre a fonára. 6 darab láncszemmel fogunk kezdeni, amelyet összekötünk. 2, 3, 4, 5, 6. Összekapcsoljuk az elejét a hátuljával, majd ezután ebbe a körbe fogunk dolgozni. Jó, rövid pálcákat fogunk készíteni, készítek felfelé egy emelést, hogy ez legyen a rövid pálcám kezdeti pontja, és ezután 10 darab rövid pálcát fogok készíteni. Azt a kezdeti zsinort, ami ugye az elején van, ezt érdemes ide lefogni és rögtön eldolgozni, utána rögtön el is lehet vágni, és akkor nem lesz az utunkba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, és az utolsó. Na, gyere már ide. Igen, így tekeredik az ujjam között. Az utolsó 10, és ezután én el is vágom ezt a fonalat, mert engem nagyon zavar, ezt a kis pici kilógó részt. Így eltávolítom, és megszabadultunk tőle. Jó, összekapcsolom az elejét a hátuljával, úgy szintén, és ezzel zárom ugye a kört. Ez lesz a fülbevalónak az a része, ami itt fönt található. Jó, a középrészben fogunk lefelé haladni, de még mielőtt elkezdjük, először készítek lefelé 3 darab láncszemet. 1, 2, 3. Ez a 3 darab láncszem az oldalfalnál fog lenni, mert ugye úgy fog kinézni a minta, hogy igazából egy motívummal kezdünk, az azt jelenti, hogy 2 darab egyrehajtásos pálca, közte 2 darab láncszem, majd a túloldalon 3 darab egyrehajtásos pálca, ugye ez az első kezdőpont nekem, ez lesz az alap, az eleje. Na most itt a kezdeti pont után rögtön a mellette lévő lukba fogom készíteni a következő 2 darab egyrehajtásos pálcát, ugyanabba a lukba jön 1 darab pálca. A gyöngyöket azokat tereljük még hátrább, mert az most egyelőre még nem fog kelleni. Majd ide úgy szintén még 1 darab egyrehajtásos pálca, és a 2 közé jön ide 2 darab láncszem.
ez lesz majd a kezdeti pont, ahol elkezdjük majd kiszélesíteni a fülbevalónak a mintáját. Ugyanebbe a lukba még készíteni fogok 3 darab egyrehajtásos pálcát, ezzel meg lesz szimmetrikusan mindkét oldalon a 3 darab egyrehajtásos pálca. Így. Miután meg vagyok, emelek felfelé 2 darab láncszemet, ez lesz az indulási pont, a következő pont, és utána középre fogok dolgozni, megfordulok, középre fogok dolgozni, ide ebbe a nagyobb lukba. Mostantól kezdve 2 darab egyrehajtásos pálcát fogok készíteni, nem 3-at. Készítek 1 darabot, még 1 darabot, és itt a köztes részben pedig 1 darab láncszemmel fogok emelni, nem 2-vel, és megint jön 2 darab egyrehajtásos pálca, 1, 2, majd úgy szintén jön 1 darab láncszem emelés, és megint jön 2 darab egyrehajtásos pálca, 1, 2, és a végpontja, hogy ne legyen, ugye itt volt emelés, itt pedig nem, ide pedig az utolsó láncszemhez készíteni fogok egy ilyen nyújtott egyrehajtásos pálcát, ami azt jelenti, hogy bejövök ide, és igazából egy sima egyrehajtásos pálca fog készülni, ez az utolsó láncszemhez, hogy szimmetrikus legyen, hogy egyformának nézzen ki. Majd megint emelek felfelé 2 darab láncszemet, fordítok egyet, és most pedig a 2 különálló lukba fogok dolgozni, ami azt jelenti, hogy először jövök ide az első lukba, ide készítek 2 darab egyrehajtásos pálcát, 1, 2, 1 darab láncszemet, és megint 2 darab egyrehajtásos pálcát, 1 és 2. A 2 között elhelyezek 2 darab láncszemet, itt lesz majd a következő sornál az ananász minta kialakítása. Most pedig jövök a mellette lévő másik lukba, ami itt helyezkedik el. Készítek 2 darab egyrehajtásos pálcát, úgy szintén 1, 2, közte 1 darab láncszemet fogok emelni, és megint jön 2 darab egyrehajtásos pálca, 1 és 2. A végénél pedig úgy szintén 1 darab egyrehajtásos pálcával zárom itt a sort, hogy meglegyen a szimmetria a 2 oldalon. Egy sima egyrehajtásos pálcával. Megyek felfelé, megint emelek 2 darab láncszemet, fordulok, és most ide, ebbe a részbe fogok dolgozni. Innentől kezdve ketté szakad a 2 oldal, ez lesz a perem rész, ez a külső pereme rész, és most ezt a területet fogom megcsinálni, most jön ez, és teszek a középrészbe összesen 7 darab egyrehajtásos pálcát, majd jön megint, nevezzük motívumnak a 2 szélére. Szóval megtörtént a 2 darab láncszem, megfordulok, majd ide a középpontba megint készítek 2 darab egyrehajtásos pálcát, egy láncszemet, és 2 darab egyrehajtásos pálcát megint. 1 és 2. A 7 darab láncszem emelés előtt először készítek 1 darab emelést, és ide ebbe a köztes részbe ide készíteni fogok 2, 4, így van, 7 darab egyrehajtásos pálcát. 1. Az egyrehajtásos pálcák között nem lesz most még luk, úgyhogy simán egy összefüggő 7 darab egyrehajtásos pálcát készíteni fogok ebbe a lukba. 3, 4, 5, 6 és 7. Majd úgy szintén emelünk felfelé 1 darab láncszemet, ugye mint a túloldalon, és elkészítjük a motívumot, amely 2 darab egyrehajtásos pálcából áll, 1 darab láncszemből és 2 darab egyrehajtásos pálcából úgy szintén. És a végén pedig készítünk 1 darab egyrehajtásos pálcát, hogy ne legyen benne ez a csúnya áttörés. Nem várjunk csak? Nem, innentől már nincs. Innentől nem kell készíteni. Innentől már a minta fog kialakulni, úgyhogy itt készítek benne 2 darab láncszemet, megfordulok, és folytatom a mintával itt középen.
Készítek egy motívumot, úgy szintén 2 darab egyreállításos pálca, egy emelés, és 2 darab egyreállításos pálca. Itt ezen a végén már nem kell nekem ide egy egyreállításos pálcát készítenem, mert igazából annyira ki fog szélesedni itt ez a minta, láthatjátok itt is, hogy abszolút nem fog feltűnni, hogy a két oldalnál elmarad esetleg ez a rész. Itt én elfelejtettem ennél rakni, úgyhogy ezért nálatok ezt most máshogy csináltam, de innentől kezdve ez már nem fog benne semmit sem motiválni, semmi értelme nem lesz. És mostantól a 7 darab egyreállításos pálcát szét fogjuk nyitni, méghozzá úgy, hogy teszünk bele 1 darab láncszemet, majd az első láncszemnek a tetejébe és egyreállításos pálcának a tetejébe, ami lényegében így itt van. Ide teszek 1 darab egyreállításos pálcát, és közte egy emelést, amivel szétnyílik majd nekünk a mintánk. Aztán jön a következő, úgy szintén egy emelés, megint jön egy, és itt is 7 darab egyreállításos pálcának kell lenni, egy emelés, megint jön. 1 darab egyreállításos pálca, és egy emelés. 1 darab láncszem, kúszószem, légszem, nem kúszószem, bocsánat, láncszem vagy légszem, mindegy ki, hogy hívja, ugyanaz a jelentése. 1 darab van belőle, levegőszem, légszem, láncszem, mindegy. A lényeg, hogy összesen 2, 4, 6, 7-nek kell lenni. Fontos, hogy számoljátok le, mert hogyha az egyik oldalon kevesebb lesz, mint a másikon, akkor eltérő lesz a minta. Emelek felfelé 1 darab láncszemet, majd jön megint ez a motívum rész ide ki oldalra, amely 2 darab egyreállításos pálcából áll, 1 darab láncszemből, és még egy dupla egyreállításos pálca. Emelek felfelé 2 darab láncszemet, megfordulok, és folytatom tovább, jön megint a motívum. 2 darab egyreállításos pálca, 1, 2, és ide még egy, hogy jön egy láncszem, és megint jön 2 darab egyreállításos pálca. Most pedig jön 3 darab láncszem, 1, 2, 3, amelyet az elsőt ide fogok lehurkolni, ide, a köztes részbe, így, és innentől kezdve el fogjuk kezdeni a gyöngyöket felhasználni. Azt mégpedig úgy fogjuk csinálni, hogy készítek 1 darab láncszemet, így, majd közé húzom, egészen szorosan a tőhöz oda húzom a gyöngyöt, így, rátekerem az ujjamra a fonalat, és készítek rá a tövéhez egy rövid pálcát. Majd ismét emelek felfelé egy láncszemet. És így ezzel belekerült a gyöngy a középpontba, a közép részébe. Ezt a 3 darab láncszemet bele fogom emelni ide, a mellette lévő lukba, ugye már alakul, kezdődik az ananász mintának a közepe. Majd megint emelek felfelé egy láncszemet, jön a következő gyöngy. A következő gyöngyöt úgy szintén olyan, mintha folytatólagosan készítenék egy hurkot, egyszerűen fogom, és ide lefogom a gyöngyöt, és teszek rá egy sima, egyszerű rövid pálcát, vagy egy láncszemet. Majd megint egy láncszemet emelek felfelé, és belehurkolom a mellette lévő lukba ide. Aztán jön a következő, megint emelek felfelé egy láncszemet. Ezek a szemek majd a végén, így meg kell őket, ugye itt van a luk, láthatjátok, itt van a luk, és ezeket a szemeket a végén majd így át kell tuszkolni a lukon, de ez majd csak akkor, amikor már a végérvényesen megvan a minta formája, és amikor keményítitek, a keményítésnél be kell állítani, hogy az összes gyöngy jó helyen álljon, mert úgy fog akkor bekeményedni az egész minta. Ez nagyon fontos, mert ha össze-vissza áll, akkor utána nagyon csúnyán fog kinézni ez a gyöngyözés. Aki nem szeretné, nem is muszáj ezt a gyöngyöt rátenni, ez csak nekem tetszett így, ezért gondoltam, hogy én így kipróbálom. Szóval jön a következő, úgy szintén ugyanez a menet, készítettem 1 darab láncszemet, majd jön egy gyöngyláncszemezés, vagy gyöngyhurkolás, és megint egy láncszem,
és lehurkolom a következő lukba. Egy darab láncszemet emelek felfelé, jön a következő, megint teszek rá egy hurkot, és megint emelek egy láncszemet, majd lehurkolom ide. Emelek felfelé egy láncszemet, egy hurok, és megint egy láncszem, és lehurkolom a következő lukba. Megint egy láncszem, egy hurok, egy láncszem, és leteszem a következőbe, és jön az utolsó, úgy szintén jön egy hurok, egy láncszem, hoppá, na, ez lecsúszott, még egyszer, egy láncszem, áthúzom a gyöngyön, majd jön az utolsó hurok, és lehurkolom ide ebbe a lukba, és ezután készítek felfelé 3 darab láncszemet, 1, 2, 3, és jön a motívum. 1, 2 egyrehajtásos pálca, 1 darab láncszemet emelek felfelé, és megint jön 2 darab egyrehajtásos pálca, és jön 2 darab láncszem, ezzel megfordulok, és jövök ide be középre. Motívum a szélébe, 2 darab egyrehajtásos pálca, egy láncszemet emelek felfelé, úgy szintén 2 darab egyrehajtásos pálca, és innentől kezdve 3 darab láncszemeket fogunk készíteni. 1, 2, 3, itt ez volt az első, 3 darab láncszemünk, ezt kihagyjuk. Nekünk az első gyöngyös hurokra lesz szükségünk, ide fogjuk lehurkolni az első 3-as láncszemünket. Majd jön 3 darab láncszem, 1, 2, 3, és jön a második gyöngyös hurokrész ide. Így figyeljetek rá, hogy mindig a gyöngynek egyik oldalára menjen, mert a gyöngynek mehetünk erről az oldaláról is hurkolni, vagy erről is. Én mindig erről az oldaláról hurkolok. Mindjárt megmutatom, mire gondolok. 1, 2, 3 darab láncszemet emelek felfelé. 1, 2, 3, és most jön ugye ez, amit mondtam, a hurok, vagy a gyöngynek melyik oldala. Beteszem a hurokba, és a gyöngynek erről az oldaláról van a fonalam, ami azt jelenti, hogy innen fogom a hurkot is csinálni, látjátok? Nem a másik oldalról. Így biztos, hogy egy irányba fog állni nekem a gyöngyöm, mert ha a másikat a másik oldalról csinálom, akkor elmozdulhat valamelyik irányba a gyöngy, és már nem lesz egyforma. Jön megint 3 darab láncszám, jövök a következő hurokhoz, a gyöngynek megint a jobb oldaláról közelítem meg. Ha átcsúszik, akkor köztes részben emeljük át. Megint 3 darab láncszám, és megint jön a gyöngynek az a része, ezt vissza kell dugni. Még most fontos, hogy a túloldalon legyenek a gyöngyök. Így. 1, 2, 3. Jön a következő. 1, 2, 3, és jön az utolsó. A gyöngyöm megint átjött, fontos, hogy dugjuk vissza, és a gyöngynek a túloldalán itt hurkoljuk be. Jó, jön az utolsó 3 darab láncszám, és jön a motívum a szélére. Most azért nem mutatom meg, hogy még hol állunk, mert igazából most még annyira kicsi a minta kialakítás, hogy nem látványos, ezért várok még egy sort, és utána megmutatom, hogy hogyan is nézünk ki. Emelek felfelé egy láncszemet, és jön megint 2 darab egyrehajtásos, természetesen ugyanabban a lukba, és jön 2 darab láncszem a forduláshoz. 1, 2.
1, 2, megfordulok, és jön megint a motívum a szélébe, 1, 2, emelek felfelé egy láncszemet, és jön 2 darab egyreállításos pálca, 2, 3 darab láncszem, 1, 2, 3, és most a 3 darab láncszemnek a következő része itt a előző 3 láncszem első hurkánál fog kialakulni. Teszünk 3 láncszemet megint, és jól látható, mindjárt ezen végig megyek, és nagyon jól fogjátok látni, miért kellett, hogy egy oldalára horgoljuk a gyöngynek az egy oldalára legyen, mindig ugyanarra az oldalra legyen horgolva. 1, 2, 3, gyorsan végig szaladok, 3 darab láncszem, és egyszerűen csak a hurkokba beleakasztjuk, és minden egyes hurokba belehorgolunk. 1, 2, 3, és ezáltal elkezd nekem csökkenni, és minden egyes sornál egyel kevesebb hurok lesz. 1, 2, 3, jön a motívum, 1, 2 darab egyreállításos pálca, 1 darab láncszem, és 2 darab egyreállításos, és a vége pedig megint 1 darab láncszem, vagy 2 darab láncszem a forduláshoz. Na, most leteszem, és megmutatom nektek, miért is volt fontos, mert ha így betartjátok azt, hogy egy irányba menjen a minta, akkor gyönyörű szépen beáll saját magától az összes gyöngy, és innentől kezdve ezekkel a gyöngyökkel nektek nem kell foglalkozni, ugyanis a hurok és a dupla fonál teljesen fixre be fogja rakni nektek arra a formára, ahol állnia kell a gyöngyöknek. Menjünk is tovább. Megvan a 2 láncszem, ugye most fordulok, jön a motívum megint. Ez egy nagyon gyors minta, nagyon hamar végéhez lehet vele érni. 1 darab láncszem, 2 darab egyrehajtásos. Jön megint 3 darab láncszem, és jönnek a hurkok. Itt most már nagyon-nagyon szépen látszik, hogy hogyan kezd kialakulni az ananász minta. Nézzétek csak a középrészbe. 2, 3, és 1, 2, 3, és megint, és megint. 1, 2, 3. 1, 2, 3. És jön az egyreállításos pálca a lukba. 1 darab láncszem, és megint jön 2 darab egyreállításos lukba, majd emelünk felfelé 2 darab láncszemet, és fordulunk. Ismét visszatértünk erre az oldalra, amint láthatjátok, itt középen gyönyörűen alakul már a vég felé. 2 darab egyreállításos egy lukba, 1 darab láncszem, megint 2 darab egyreállításos ugyanabban a lukba, 3 darab láncszem, és jönnek a hurkok. 3 láncszem, és hurok. 1, 2, 3, és jön a következő. 1, 2, 3, és jön a következő. Megint 3 darab láncszem, és jön a motívum a szélére. Egy láncszemet emelünk, és 2 darab egyreállításos pálcát készítünk még ugyanide, majd emelünk fölfelé 2 darab láncszemet úgy szintén. 2, megfordulunk, és jön megint a motívum kezdésnek. 2 darab egyreállításos, 1 darab láncszem, 2 darab egyreállításos, 3 darab láncszem, jön ide egy bekapcsolás, 3 darab láncszem, jön a következőbe, úgy szintén összekapcsolás, és megint 3, jön a következőbe, és 1,
2, 3, jön a motívum a végére, 2 darab egyrehajtásos pálca, egy láncszem, 2 darab egyrehajtásos pálca megint, 2 darab láncszem, fordulunk, 2 darab egyrehajtásos, középre megint, 1 darab láncszem, 2 darab egyrehajtásos, 3 darab láncszem, bejövünk ide a következő hurokhoz, és megint jön 3 darab láncszem, és megint ide a hurokhoz, majd jön megint 3 darab láncszem, 1, 2, 3, és jönnek az egyrehajtásos pálcák, 1, 2, 1 darab láncszem, és megint jön 1, 2 darab egyrehajtásos, majd jön 2 darab láncszem, fordulunk, 2 darab egyrehajtásos, 1 darab láncszem, 2 darab egyrehajtásos, és jön az utolsó rész, ami azt jelenti, hogy ide most készítek 3 darab láncszemet, majd becsatlakozom ide az utolsó ananász mintába, majd úgy szintén 3 darab láncszemet, és elkészítem ide az utolsó motívumot, 1, 2 darab egyrehajtásos, 1 láncszem, 2 darab egyrehajtásos, 2, jön 2 láncszem, hogy vissza tudjak jönni ide középre, így, ide bejövök középre, igen, és ezt a pontot nem várjatok, csak be kell kúsznom középre. Szóval jön egy kúszószem, még egy kúszószem, és ezáltal vagyok itt bent középen, ide készítek egy darab rövid pálcát, majd a túloldalon lévő középrészt, meg ezt a részt egy sima kúszószemmel összehúzom, készítek rá egy láncszemet, és elvágom. És ezzel lényegében el is készültünk, ezzel a fülbevalóval. Ezt az alsó részt, ezt mindenképp el kell dolgozni, vissza kell fűzni, és utána mehet a keményítés. A keményítés előtt érdemes ezt a pöcköt felrakni. Ezt úgy tudjátok megtenni, hogy ezt a kis rugót, ezt fel lehet tolni egy darabig, és itt a végén van neki egy ilyen akasztó része. Ezt picit kifelé, magatok felé meg tudjátok hajlítani, majd beakasztani a fonálba. De hogyha van hozzá, mert van, amikor lehet kapni hozzá kicsike kis gömböt, mármint ilyen kis kör alakú fémet, azt is rá lehet lakni. Én nekem nem volt hozzá, úgyhogy én kénytelen voltam megoldani ezzel. A lényeg az, hogy a kampó része a fülbevalónak mindenképp a gyöngyökkel ellentétes irányba legyenek, mert akkor lesznek előrefelé. Na, most nem fogom tudni beakasztani. Tegnap olyan szuperul sikerült, most meg sem. Mindjárt megpróbálom. Pillanat. Oké, végül is csipőfogóval sikerült. Szóval ráakasztottam oda, arra a részre, visszahúztam rá a kis rugót, és majd ezt a részt ugye még itt alul el kell dolgozni. És mint látható, a gyöngyök teljes mértékig maguktól gyönyörű szépen beálltak formára, ugyanúgy, ahogy a másiknál is. Szerintem fantasztikus, annyira imádom ezt a mintát, egyszerűen teljesen oda vagyok érte. Szóval ez lett volna igazából ennek a kis édes aranyos fülbevalónak a mintája. Ja igen, és a hátuljáról a védőt ne felejtsétek el. Ezt a részt lehet nyugodtan rövidebbre vágni, akit zavar,
hogy ne dörzsölje szét a hátsó részét a fülének, de ezeket a kis védőket, amivel védjük a fülünk hátsó részét, semmiképp ne felejtsétek el. Hát kérem szépen, ez lett volna a mai videónk, remélem tetszett nektek, és remélem sokan el fogjátok tudni készíteni. Nekem nagyon nagy kedvencem ez. Egyszer már Valériának készítettem ilyet, biztosan emlékszik rá. Egy nyereményjáték során nyert tőlem egy fülbevalót annó még 8 évvel ezelőtt, és már akkor is nagyon imádtam ezt a mintát, de akkor nem tettem bele gyöngyöt. Már nem is emlékszem, milyen színű volt, talán piros fülbevalót készítettem neki, és azóta is szerettem volna újra elkészíteni ezt a mintát. Nem valószínű, hogy én hordani fogom, mert nem hordok ékszereket. Azt gondoltam, hogy ezt a szettet én ki fogom sorsolni köztetek, hogyha van hozzá kedvetek, és szeretnétek megnyerni. Köszönöm, hogy itt voltatok velem. Ha van kedved, iratkozz fel a csatornámra, ha tetszett a videó, kérlek nyomj egy lájkot, és oszd meg, hogy máshoz is eljusson. További szép napot kívánok nektek, sziasztok!